új helyszínét mindenki láthatta, és köszönöm azt a türelmet, amit emiatt önök viselnek, hogy a főtér, ahol eddig rendezni szoktuk az ünnepeket, a városi ünnepeket, átalakulás előtt van, várhatóan nyár közepére megépül, és akkor majd az itteni tapasztalatokat is felhasználva jövőre eldöntjük, hogy az a helyszín, amelyik megújul, és egy méltó színfoltja lesz a városunknak, vagy ez a helyszín lesz az, amelyik majd osztozkodik, és megtalálja helyét a város ünnepének, a város napjának a helyszínéül. Én annak ellenére, hogy egy kicsit szokatlan ez a hely, azt kívánom mindannyiuknak, hogy érezzék jól magukat. Érezzék jól magukat, hisz nem csak abban újdonság ez a mostani város napja, hogy új helyszínen rendeztük meg, hanem abban is újdonság, hogy visszatértünk egy régi hagyományhoz, hogy nagykanizsai egyesületek, nagykanizsai szervezetek szervezik ezt a két napot, és abban is újdonság, hogy erre az ünnepre, a város napjára rászerveztünk egy másik komoly ünnepet, az Európa napot, ahol testvérvárosaink küldöttségei már 2 napja velünk együtt ünnepelnek, megmutatják, mit tudnak nekünk megmutatni, és mi megmutatjuk nekik, hogy kik vagyunk mi, mit tudunk adni mi a közös Európának. Én azt kívánom önöknek, mindamellett még egyszer, hogy érezzék jól magukat ebbe a 2 napba, hogy keressék a programokat, keressék azokat az előadókat, akik távoli vidékről, Oroszországból, vagy éppen Bulgáriából érkeztek ide, vagy egy kicsit közelebb, de még mindig távolról, Kovásznáról, Erdélyből, Székelyföld szívéből érkeztek, vagy éppen közelebbről, Gleisdorfból, a Csáktornyáról, hisz ővelük együtt tudunk alkotni egy közös Európát, mert a legfontosabb minden mellett az, hogy mi emberek megtaláljuk a közös hangot, azt, amit egy-egy ilyen ünnep lehetőségként biztosít nekünk, hogy